Sziasztok, a nevem Tóth Albert, és ebben a videómon az előző gitárfelvételről szóló videómat szeretném kiegészíteni pár információval, ugyanis felhívták rá a figyelmemet, hogy például nem mutattam meg azt, hogy a gitárnak hogyan lett torzított hangzása. Emiatt az elnézéseteket kérem, de sajnos azért maradt ki ez a lépés, ugyanis én az elmúlt 4 évben a gitárfelvételhez nem használok semmilyen erősítő szimulátor plugint, ugyanis egy multi-effekt pedálon keresztül szoktam felmenni a gitár témáimat, de majd akkor a jövőben jobban odafigyelek erre, hogy minden kis apró lépésre kitérjek. De ha már így alakult, akkor arra gondoltam, hogy kipróbálhatnánk a Neural DSP legújabb pluginját, a 14 Calit, megnézzük, hogy hogyan szól önmagában a plugin, illetve hogy hogyan szól egy mixben. Úgyhogy kezdjük is el. Hát így szól a 14 Cali mixben, most hallgassuk meg, hogy a gitárok hogy szólnak önmagukban. Hát egy ilyen hangzás sikerült nekem kicsavarnom ebből a pluginból. Nekem annyira nem jön be a hangzása, ami leginkább tetszett, ez a 14-nak a legelső pluginja, a 14 Nameless. Annak nagyon bejött a hangzása, illetve még a Archetype Plininek. Hogy esetleg ki akarjátok próbálni, akkor beraktam a videó leírásába a pluginnak az elérését. Egy 14 napos próbaverziót le lehet tölteni, és ki tudjátok próbálni. És akkor nézzük is meg, hogy hogyan kell gitárt felvenni gitár erősítő szimulátor plugin segítségével. Ugye először is, mikor megnyitjuk a projektünket, hozzá kell adnunk audio trackeket, hogy fel tudjunk venni bármit. Hogyan tudunk audio trackeket hozzáadni a projekthez? Fejléc, track, add tracks. Kiválasztjuk, hogy hány darab audiósávot szeretnénk betölteni. Ugye gitárfelvételnél, hogy a stereo képet szeretnénk kapni a mixbe, ahhoz 2 darab gitársávot kell létrehoznunk. Ugye majd az adott témát, azt 2-ször kell feljátszanunk, és akkor fogjuk sztereóba hallani a gitárokat a felvételben. Tehát kiválasztjuk, hogy 2, mono, oké. Most én nem okézom le, mert nekem már be van állítva jó néhány sáv. Hogyha ez megtörtént, utána be kell állítanunk azt, hogy a hangkártyánkból melyik bemeneti csatornából szeretnénk felvenni a gitárjelet. Ugye, ha olyan hangkártyátok van, aminek több bemenettel rendelkezik, akkor úgy tudjátok kiválasztani az adott bemenetet, hogy rákattintatok a sávra, in felirathoz oda mentek, és ott ki lehet választani a hangkártyának a bemeneteit. Nálam 2 bemenettel rendelkezik a hangkártya, és most jelenleg a left csatornába van bedugva a gitárom, tehát azt kell kiválasztani. Hogyha ez is megtörtént, a következő dolog, amit be kell állítanunk, ugye a latency. Azt a fejlécben a Studio One Options menüből tudjuk kiválasztani, ott pedig Audio Setup, Audio Device. Ugye minden alacsonyabbra vesszük a device block size-t, annál alacsonyabb lesz a input, illetve az output latency, de ezt már az előző videóban is elmondtam. Ha ezt is beállítottuk, utána az audio sávunkhoz hozzá kellene csatolnunk magát az erősítő szimulátor plugint, hogy majd utána real time-ba tudjuk majd hallgatni a gitárjátékunkat. Ezt úgy tudjuk megtenni, hogy rákattintunk az a létrehozott audiosávunkra, és itt jobb oldalt van egy ilyen browser fül. Itt látjuk a számítógépre feltelepített pluginokat. Fontos megjegyeznem, hogy a Studio program ezeket a pluginokat csak adott helyekről szkenneli be. Tehát itt, hogyha bementek a Studio One Options, Locations, VST Plugins fülbe, ott fogjátok látni, hogy a Studio One programnak milyen helyek vannak megadva, ahonnan be kell szkennelni ezeket a pluginokat. Hogyha feltelepítetek egy plugint, és nem ebbe a mappába kerül, akkor a Studio One nem fogja azokat a
pluginokat látni. Tehát erre figyeljetek, hogyha majd telepítetek pluginokat, akkor azokban a mappákba kerüljenek, amik itt szerepelnek ebben a listában. Hogyha ezzel is meg vagyunk, akkor itt az Effects fülön ki kell választanunk az adott plugint. Ugye most nálunk a Fortin-Kali Suite elnevezését fogjuk használni, és csak annyit kell tennünk, hogy megfogjuk, és ráhúzok az adott sáv insert fülébe. Ejtenék néhány szót erről a pluginről, ha valakinek nem ismerős. Ez az erősítő szimulátor, 3 oldalunk van. Az első oldalon találhatók az effektpedálok, van egy zajzárunk, egy overdrive-unk, illetve egy grind elnevezésű pedálunk. Ez a grind pedál annyit csinál, hogy a gitár jeléből levágja az alsó tartományokat, és a közép, illetve a magas frekvenciákat megbusztolja. Ezáltal az erősítő majd kap egy tisztább gitárhangzást, és ezzel tudunk majd csinálni egy fényesebb gitárhangzást. A második oldalon található maga az erősítő, 3 csatornával rendelkezik, van a tiszta, az overdrive, illetve a high gain modul, és a harmadik oldalon található maga a gitárláda. Itt tudjuk beállítani, milyen mikrofonokat szeretnénk használni, be tudjuk állítani a mikrofonnak az elhelyezkedését, illetve azt is be tudjuk állítani, hogy 1 vagy 2 mikrofont szeretnénk egyszer használni. Ezen kívül még a programban található egy hangoló és egy MIDI vezérlés. Ennek az a lényege, hogyha a projekten belül mondjuk szeretnéd automatizálni magát a plugint, tehát például meg szeretnéd neki adni, hogy X helynél a high gain csatornáról váltson clean csatornára, akkor ezzel a MIDI vezérlővel fogod tudni majd szabályozni ezeket az értékeket. Illetve, amit még nem mutattam meg, itt ugye a preseteknél tudunk gyárilag előállított preseteket kiválasztani. Itt különböző emberkék csináltak hozzá preseteket, Noli, All Angled, Rabe Masad, stb. És hogyha ezzel meg vagyunk, utána a következő lépés, amit meg kell tennünk, hogy fel tudjuk venni magát a gitárjelet, rá kell kattintanunk az adott sávon a record gombra, illetve be kell állítanunk a metronómot. A metronómot azt itt tudjuk beállítani, van ez a 3-szög ikon, vagy rákattintatok, vagy nyomtok egy C gombot, ugyanazt csinálja, illetve még itt, ha arrébb jövünk, látjuk a tempót, ott, hogyha kétszer belekattintatok magába a számértékbe, akkor tudjátok beírni, hogy mekkora tempóval szeretnétek felvenni. De arra figyeljetek, hogy ez a tempó az egész projektre kihat. És még az fontos megjegyeznem, hogy a metronóm csak akkor szól, hogyha rámentek a lejátszás gombra, vagy a felvételre. Úgy tudjuk majd meghallgatni a gitárunknak a hangját, hogyha rákattintunk itt erre a monitor gombra, és ekkor, hogyha megpengetjük a hangszert, akkor már azt a hangzást fogjuk hallani, amit a Fortin-Kali generál. És hogyha rányomtok most már a record gombra, akkor meg is történik a felvétel, és megy is magától a metronóm is. És ha megállítom, akkor befejezi a felvételt. És nagyjából ennyit szerettem volna elmondani ebben a videóban. Még amit meg szeretnék mutatni, így a vége felé, hogy hogyan szól egy új hur, illetve egy régi hur. Mi a különbség a kettő között. Először mutatnám az új hurt. Ez volt az új hur, és ez pedig a régi. Lehet így annyira nem veszitek észre a különbséget, de hogyha úgy hallgatjuk meg, hogy kikapcsolom a plugineket, ez az új, ez pedig a régi. Ha észreveszitek, az új húrnak van egy ilyen sokkal magasabb frekvencia tartománya, amit kitölt, a régi pedig egy ilyen tompább hangzással rendelkezik, aminek igazából nincsenek is magas tartományai. És ez a gitárhangzásnál nagyon sokat segít, hogyha új húrral veszünk fel.
És elérkeztünk a videó végére, ennyit szerettem volna elmondani ebben a videóban. Hogyha tetszett a videó, pörgesd ki a lájkot, iratkozz fel a csatornámra, mert a jövő héten a gitár editálásról lesz szó. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!